Alapvetően nem is az érdekelt ebben az egészben, hogy mi történik fizikailag, meg azok már mind csak a hozadékai, hanem azt, hogy mi történik abban, aki ezt megcsinálja. És aki megcsinálja, abban azt tudom elképzelni, hogy valamilyen iszonyat nagy tettrekészség, egy nagy motiváció arra, hogy lezárjon valamit, ami előtte volt. Valószínű, hogy valami iszonyatosan nyomasztotta. És hogy van egyszerre egy ilyen nagy kielégülés, meg egyszerre valami érzete annak, hogy itt valami nagyon durva dolog történt. És ugye ezzel indít a Quark, tehát hogy így megvan alapozva a dolog, de hogy az azért érezhető is a koncert kezdésénél, hogy úgy érezhető, hogy igen, elkezdődött a koncert. Volt egy ilyen 6-7 hónap, ami csak erről szólt, hogy minden számnak megvan az időszaka, megvan a hozzátársított ciklusa, és csak ezzel foglalkozni, és kíváncsi voltam, hogy mit tudok akkor csinálni. És nagyon meglepő volt számomra, hogy a bennem levő hallgatónak is például sokszor ki kellett jönni a komfortzónából, mert olyan zenéket kezdtem el írni, amik nem az én stílusom, vagy nem is tetszett elsőre, és útközben értettem meg, hogy mivel ennyire ilyen ösztönösen próbáltam meg, ennyire ilyen lehetőleg kevesebb tudatossággal, hogy nekem is így nyitnom kellett különböző irányokba, hogy be tudjam fogadni a saját zeném. Ez kicsit fura, de hogy tök érdekes élmény volt. Amikor csináltam az első részt, akkor azt éreztem, hogy néha így túlságosan bele vagyok húzva én is ebbe a világba, és a flow volt az a zene, amihez mindig így hozzá tudtam nyúlni, mert ez az a nagy öleléses rész, az utolsó megkönnyebbülés rész, inkább így mondom. És az mindig egy ilyen ellenpontja volt nekem, és ez tök sokat segített abban, hogy maga ez a Quarknak a két pólusát is létrehozta, másfelől meg az, hogy ezért is volt nagyon érdekes, hogy mi az, amire én vágynék egy ennyire depresszív és nyomasztó helyzetben, és ezért tök jó volt ez az őszinteség benne, hogy így eljutottunk oda, hogy mi ennek az ellenpontja, és onnantól már tudtam a két végletet. Úgyhogy a flow az így mindig az volt, ami az én kívánságom volt, és ez így teljesült is. Fő ilyen irányvonal az, hogy egy kicsit kezdjünk el másképp gondolkodni arról, hogy így a halandóság, meg a folyamatos birtokolni vágyás, és saját életünket akarjuk birtokolni, és úgy csinálni, mintha nem lenne soha vége. Hogy volt szerencsém találkozni ilyen halálközeli dolgokkal, és nekem azt megmutatta, hogy igazából ez az emberi létnek egy ilyen nagyon fontos része, hogy nem tartunk örökké. És hogy ez a múlandóság, ez nem jó, hanem azt teszi értékessé az eddigi időt. Tehát, hogyha most elmegyünk egy Nirvana koncertre, és az mondjuk tudjuk, hogy legalább 200 évig tart ez a koncert, ha nem tovább, akkor igazából nem is fogjuk élvezni, mert hogy így nincs eseményszerűsége. És a Quark így ezt hivatott bemutatni, hogy igazából ennek az eseményszerűségnek így az életünk teljes mértékben megfelel, és hogy ezt nem egy tragédiaként kell megélni, hogy egyszer vége lesz, vagy ilyesmi, hanem hogy pont amiatt van most értelme.
park, mint elemi részecske, hogy az már nagyon nem bontható tovább, leginkább semennyire, és hogy valami ilyesmi igénnyel szerettem volna így körüljárni a jelenlegi megfigyeléseket az emberi lélekről. Ugye az Anima a második résznek az első száma, és az első rész végén, amikor tényleg elértük a mélypontot, akkor egyszerűen teljesen életidegen az, hogy rögtön egy madár csiripelős mezőn találjuk magunkat. Szerintem ez tök jó, ez a 7 perc, hogy hagy időt arra, hogy átgondoljuk, hogy mi történt eddig. És utána levő részekben meg sokkal jobb érzés egy ilyen átgondoltság után, vagy egy ilyen lenyugvás után megkapni azt a értejáró jutalmat, mint hogy rögtön a szánkba adnák. Ez tök érdekes volt, hogy a Quarknak az értelmezését, azt így elég sok emberrel beszéltem, és így, tehát hogy nagyon kevés közös sztori volt benne. Tehát, hogy volt valaki, aki azt mondta, hogy az Istenhez való megtérésről szól, volt, aki azt mondta, hogy az ukrán háborúról szól, volt, aki azt mondta, hogy egy szerelmi történet. Én meg így igazából láttam, hogy igazából bármelyik, meg egyik sem. Tehát, hogy ezek közül egyik se jutott eszembe nekem speciál, de ez teljesen mindegy, hogy én mit gondolok. De nagyon jó volt látni, hogy elkezdett élni, és onnan lehet érezni, hogy él, hogy ennyire személyes dolgokat az emberek belelátnak, és tehát az egész folyamatot végig tudják vinni, és nem csak egy-egy kis részben, hanem hogy elkezdték boncolgatni, hogy ez miért arról szól, amiről ő gondolja, és hogy utána a másik rész. És ez amúgy nagyon-nagyon király, mert ez azt jelenti akkor, hogy a lelkület az rendben van és hiteles, és az, hogy kinek milyen személyes percepciója van, az attól lesz szerintem egy művészet mondandóval teli, amit nem én határozok meg, hogy mire kell gondolnod. Szóval a legnehezebb dolognak azt éltem meg, hogy minden egyes zenénél újra és újra kellett gondolnom azt, hogy ilyen így mennyire tudok egyetlen kifejezni bármit. Ez, hogy nagyon-nagyon igyekeztem abban, hogy ne alakuljon ki az alkotói folyamatban egy séma, ami szerint már a többi jöhet. Tehát, hogy megírsz egy Flow című zenét, annak van egy tök érthető és könnyen használható szerkezete, és akkor hát erre még tudok írni 5 ilyet. És hogy ezeket a folyamatokat igyekeztem megállítani, ezért mindig egy tök nagy kihívás volt, amikor a nulláról egy új zene jött. Viszont amennyire ez volt a legnehezebb, annyira ugye a legértékesebb is, mert utána így őszintén tudtam örülni, amikor a következő zene az teljesen más, tehát így teljesen másba fordult át, tök más szerkezet. Próbáltam követni, hogy lehetne kitisztítani ezt a halmot, és ezt vettem észre, hogy nem én határozom meg a szerkezetet, és ezek tök jó érzések, amikor nem rád vár az alkotásod, hogy mondd meg mi legyen, hanem te így folyamatosan reagálsz. Úgyhogy ez szerintem tényleg ez ami egy ilyen nehéz része, hogy folyamatosan ki kell jönni a komfortzónából, és nem rutinból csinálni egy új alkotást. Szóval ez nagyon pozitív volt nekem, hogy azt láttam, hogy az emberek érdeklődnek ez iránt. Én aggódtam, hogy az én belső hallgatóm az így nagyon el van, és nagyon szereti ezt, ami történik, de hogy ez mennyire lesz másoknak is hallgatható, és alapvetően így, tehát hogy sokkal-sokkal pozitívabb volt a fogadtatás, mint én ezt vártam, és ennek megfelelően azért tényleg sokkal gyorsabban halad előre ez az egész, mint vártuk.
mert elkezdtem a következőt, aminek most a munkacíme a Comiblok, ami alapvetően hát így nem is feltétlenül a magyarságnak szól, hanem az én megélt magyarságomnak, hogy honnan vannak a gyökerek, ki vagyok én egyáltalán, és milyen kulturális dolgokat hozok magammal. Ez most egy nagyon-nagyon izgalmas projekt, vagy kísérletezés abban, hogy megtalálni a panelházban zajló kulturális történéseket, vagy a nagyszüleimnek az életvitele, amiből alakultunk mi. Tehát, hogy egy kicsit így ez a szocialista per magyar kombót együtt megvizsgálva, mert oké, hogy én akkor még nem éltem, viszont mindenki élt, aki engem akkor formált. Úgyhogy én nagyjából belőlük nőttem ki, és ez most egy elég izgalmas kérdés számomra, hogy honnan is jöttünk mi, ez a mostani generációnk.